Kedves nézőink, egy igazi rockert üdvözölhetek a stúdióban. Hogy kerül egy rocker a sportrovatba? Azonnal elmondjuk. Tóth Ivettet, Magyarország legjobb műkorcsavázóját üdvözlöm. Szia Ivett, köszönöm, hogy itt vagy. Nem sértősz meg, hogy rockernek neveztelek, ugye? Jó, köszönöm. Szia Gábor bácsi. Szóval, hát felrobbantottad a világot, az internetet, és azt hiszem, hogy az olimpián, ugye meg beszéljünk a pjongcsangi olimpiáról is, óriási meglepetést okoztál úgy a nézőknek, úgy a versenyzőknek, hát a pontozókról nem is beszélve. Mi történt? Honnan jött ez a gondolat, hogy felrúgod azt a bizonyos megszokást, hogy szépen ottan csúszkálnak és ugrándoznak, és akkor bejön egy bőrszerkos magyar rocker lány, és akkor előad valamit, egy ICDC volt? Ugye jól emlékszem? Na, szóval honnan jött ez a spúr? Hát ugye tavaly elkezdtünk úgy így a koreográfusommal dolgozni, és ott akkor egy Michael Jackson szám volt, ami a rövid programom volt, és ezt a vonalat próbáltuk így továbbvinni, és akkor jött az ötlet az ACDC, és akkor elkezdtünk rajta nyáron dolgozni, meg minden. Gondoltam, hogy esetleg lehet pár olyan ember, aki abban az időszakban sokat hallgatta ezt a zenét, és azoknak is megragadhatja a tekintetét, meg a figyelmét, de hogy az olimpián tényleg nagyon sok embernek felkeltette a figyelmét. De azt mondod, hogy ACDC, szóval én már egy öreg ember vagyok, én ismerem az együttest, óriási, fantasztikus, de te hogy akadtál rá erre a zenére? Hát ahhoz még elég fiatalka vagy, hogy azt mondod, hogy az ACDC az én kedvencem. Igen, hát az interneten próbáltunk keresni olyan népszerűbb számokat, aminek akár a megtekintése is többek, meg akkor esetleg lehetett azt gondolni tényleg, hogy több embernek tetszett, és nagyon sok érdeklődött vonzott akkor is. Meg többször, amikor hallgattuk a rádiót, akkor többször hallottam ezt a számot, és így jött így igazából így a családdal együtt, hogy jött ez az ötlet, és akkor utána a koreográfusomnak is azt mondta, hogy akkor ez tényleg egy jó ötlet lenne. Rábólintott? Ebből ki lehet hozni valamit. Uh-huh. Aztán átugorjuk ezt a rockerséget, de ez nagyon, nagyon jó. Nem volt benned egy kis félelem, egy kis félsz, hogy ott a morcos pontozók mit fognak szólni? Mert valljuk be, ez nem egy szokványos gyakorlat volt, amit bemutattál. Jó, tudom azt, hogy olyan zenét kell választani, mert ezt már elmondtad nekem, hogy nem baj, hogyha az első taktusok után összeverik a nézők a tenyerüket, és együtt élnek a sportolóval. Ez igazándiból, ez egy jó választás volt, kívülről nézve, de azért én azt gondolom, egy kis félsznek kellett benned lenni. Abszolút volt azért az emberben egy kis bizonytalanság tényleg, hogy fognak reagálni erre a bírók. Ugye a bírói összetétel, a kar az eléggé különböző igazából így korban is, tehát vannak fiatalabbak és vannak idősebbek is. Mind a két korosztálynak azt gondolom, hogy valamiért tetszhetett, valamiért nem tetszhetett. Összességében tényleg az egy, amikor zeneválasztás van, akkor egy olyan zenét próbálunk általában választani, ami tényleg a közönséget elviheti egy kicsit, hogy elkezdhetnek tapsolni meg minden, mert akár hogyha még egy bírói összetételnek nem is annyira jött be az elején még ez a zene, vagy nem igazán ez a stílus, vagy nem érzik magukénak, akkor talán elkezdhetik egy kicsit élvezni, és maga az a ritmus, amivel elviszi a közönség a programot, és hogyha esetleg még a programban a technikai elemek is úgy sikerülnek, ahogy azt tervezte az ember, akkor abszolút szerintem még át is eshet így a másik oldalra a véleményük. Gondolom kerekedett a szemük azért a bíráknak, biztos vagyok benne, amikor először meghallották azt a ritmus, mi lehet itt, hol vagyok, de hála Istennek, hogy így sikerült. Még egy rövid, mert a ötkarikás játékos óta nem találkoztunk, de beszélgessünk valamit azért Pjongcsangról. Milyen volt az olimpia? Tudom, hogy megdolgoztál érte, kegyetlenül félelmetes éved van. Milyen volt az olimpia? Ja, nagyon jó volt tényleg. Az embernek van egy kialakult képe már, hogy nagyjából milyen lett egy olimpia, utána is néz, hogy
milyen szolgáltatások vannak, és milyenek lesznek a körülmények, de amikor tényleg ott van az ember, akkor érzi azt, tehát, hogy tényleg egy olimpián van, és tényleg egy olimpikon sportoló, és tényleg az a helyzet, ami ott volt kint, hogy egy faluba voltunk, az összes sportoló együtt volt, együtt reggeliztünk, együtt vacsoráztunk, ebédeltünk, és tényleg ez olyan hangulatot adott az egésznek, és olyan volt az a tudat, hogy tényleg egy olimpián, vagyis bárhova néztél, ott láttad az olimpiai öt karikát, és ezzel mindig emlékeztetve voltál tényleg, hogy eljutottál hogy idáig, ott és ott vagy. Ki tudtál látogatni más sportágakra, vagy ti azért be vagytok fogva? Azt tudom, hogy a felkészülésed az nem Pyeongchangban volt, hanem el kellett menni Szöulba vonatozni 2-3 órát, hogy tudjál tréningezni, de volt időd mást is nézni, nem csak korizni? Hát igazából ugye elmentünk Szöulba 1-2 napra, utána ugye visszajöttünk. Voltam kint nagypályás gyorskorcsolya versenyen, az nagyon-nagyon tetszett, de úgy igazából nem volt nagyon időm így kilátogatni, inkább a televízióból. És a kispályás, és a kispályás? Azon egyen talán voltam kint, de úgy volt. Nem láttad valahogy az aranyérmet? Azt nagyon-nagyon sajnálom, mert azt csak televízióból láttam. Az este körül volt, és akkor másnap volt reggel 6-10-kor edzésem, úgyhogy akkor így sajnáltam is, hogy nem mehetett ki az ember, de hát nagyon-nagyon szuperek voltak, és nagyon jó volt együtt szurkolni velük. Aztán ugye megszületett az, aminek meg kellett születni, még a Kürt is bemutattad, fantasztikus, mert azt a kedves nézőnek el kell mondani, hogy egy műkocsolya versenyen nem elég az, hogy megcsináljuk a rövid programot, ott olyat kell nyújtani, hogy legyen esély arra, hogy a döntőbe bekerüljön az ember, hogy a Kürt bemutassa. Na most ide bekerülni, az már egy olyan teljesítmény, hogy kalapot le. Megvolt, sőt, jól is sikerült, ugye mondhatom? Igen, ugye hát egy tripla-triplámat azt jól megcsináltam, a Lucban is igazából lábon tudtam maradni, ott volt egy hiba. Egy billenés volt, láttuk. Igen, ott egy kis hiány volt az ugrásból, de összességében alapvetően tényleg elég volt ahhoz, hogy bekerüljek a Kürre, úgyhogy ez jó volt. Megvolt minden, és akkor az ember azt mondja egy olimpia után, hogy megdolgoztam érte, túl vagyok a sérülésen, felépültem, kivívtam az olimpiai indulás jogát, letudtam az olimpiát, a lelkiismeretem is tiszta, mert maximumot nyújtottam, lehet pihenni. Lehetett pihenni? Hát igazából utána így, nem igazán, utána jött ugye a világbajnokság, ugye 2-3 hétre rá volt a világbajnokság, úgyhogy nagyon-nagyon-nagyon szusszani nem lehetett, ugye tudta az ember, hogy még ez az utolsó. Hát alig jöttél haza a világbajnokság. Utolsó nagy hajrá még, igen, amit meg kell tenni, úgyhogy, de most már ugye vége van a szezonnak, úgyhogy most már lehet gondolkozni tényleg, hogy jövőre mi, hogy lesz, milyen zenék lesznek, stb. Ja, dugorjunk egy dupla lúcot azért a Milánóra, a világbajnokságra, mert nem menjünk el mellette. Ez hogy létezik? Hogy van az élet? Meséld el nekem, illetve a kedves nézőknek, hogy ezt a formát hogy lehet átmenteni, mert mégiscsak egy olimpia az olimpia. A világbajnokság pedig hát ez egy nagyon-nagyon-nagyon fontos esemény minden sportolónak. Így van. Ugye próbált igazából azt hiszem, hogy minden sportoló az olimpiára kihozni a csúcsformáját, és próbáltuk ezt a formát átvinni a világbajnokságra is. Ugye próbáltunk ugyanolyan hasonló kemény edzéseket nyomni igazából még így a 3 hét, amiben volt időnk a kettő között. Hát igen, ilyenkor már azért éreztem, hogy minden versenytársamon, akikkel így beszélgettem is, hogy érezték, hogy azért ez már az utolsó nagy hajrá, igen. Hogy ezt még meg kell húzni, de azért már érezzük, hogy itt már a vége van. És akkor már nehéz, mert azért nagyon hosszú volt a szezon, és sok nagy verseny volt, sok nagy versenyen indultunk. Úgyhogy azt gondolom tényleg, hogy ez egy olyan dolog, amit ezt is meg kell tanulni, hogy több alkalommal, hogy lehet kihozni a legjobban. Maximumot? Így van. Vége lett a világbajnokságnak, döntőbe kerültél itt is, itt nem árulok el titkot, a beszélgetésünk előtt is egy picit kvaterkáztunk, mondtad, hogy túl vagy rajta, megvan, elégedett vagy, hiszen döntőbe kerültél itt is, a Kürt megmutathattad. Milyen volt lejönni az utolsó másodperc után, amikor meghajoltál és azt mondtad, hogy ez megvan, és most kérek szépen egy
Gondolom nem kérte jégkockát azonnal a vízbe, mert eleget van a jégből. Hát igen, ugye most ez volt a világbajnokság, itt volt az utolsó verseny, úgyhogy nem igazán vagyok elégedett, mert hát nem életem programjaival zártam a szezon, de azt gondolom tényleg, ahogy az ember indult, és ahogy kezdődött, és tényleg amilyen hullámvasutas volt ez az egész idény, kihoztam belőle a legjobbat. Ugye nem igazán volt technikailag a legerősebb se a rövid programom, se a kűröm, úgyhogy van még dolgozni jövőre, de tényleg örül az ember, hogy vége a szezonnak, mert most már lehet egy kicsit pihenni, és tényleg amikor meghajoltam, akkor nem igazán éreztem azt, hogy most lemennék, tehát még volt bennem, nem is tudom, hogy miért most volt bennem az, hogy még egyszer megpróbáltam volna, de hát sajnos tudjuk, hogy ezt így nem lehet, úgyhogy utána le kell jönni a jégről, úgyhogy akkor már éreztem, hogy akkor nagyjából vége, és akkor már kezdett megnyugodni az ember. Nagyjából vége, ami azt jelenti, egy műkorisnak mit jelent az, hogy vége a szezonnak? Jó, lehet, hogy lesz még egy-két csúszkálás, mondom én, aki jégre nem tud fölmenni. Egy-két meghajlás, egy-két meghívás, ami legyen, megérdemlitek. Hogyan pihen egy műkoris? Tehát jég felé se néz, jégkockát, se fagylalt, se semmi, tehát hideg. Tehát tényleg, amikor egy sportoló, egy élsportoló ugye dolgozik és egész évben edz, akkor van igazából egy olyan, hogy el kell távolodni attól a közegtől, amiben egész évben benne volt, hiszen ugye nálunk úgy van, ugye heti általában 5-6 napot edzettünk, úgyhogy az elég sokat voltunk, igazából tényleg jég közelben meg minden, úgyhogy ilyenkor hát az a legjobb, hogyha valamilyen szinten teljesen kikapcsol az ember egy ideig, de valamilyen szinten meg aktív marad, tehát aktív pihenés az, ami ilyenkor nálunk szóba jöhet, más sportot elkezdeni egy kicsit kikapcsolni, kicsit ugye a családdal lenni, akkor elmenni tegyük fel, kirándulni, vagy ilyesmi, tehát abszolút az aktív pihenés az, ami egy jó választás lenne, és persze nálunk még így, ahogy mi vége van a szezonnak, az első dolog, amit egy személyes sportoló azért nagyon szeretne, az aludni, tehát az alvás az, ami egész évben ilyen hiányokban sikerült neki csinálni. És a korcsolyát betenni a szekrény aljára, jó hát, messzire? Hát igen, ilyenkor már, amikor az ember mentem is legutóbbi edzésekre, akkor már egy kicsit ugye az illat, az a szag, ami ott a jégpályán volt, az már egy kicsit sok volt, úgyhogy ilyenkor az ember már egy kicsit el akar távolodni. Az aktív pihenésre nagy szeretettel meghívlak egy kicsit pingpongozni például, ez egy aktív pihenés, majd rájössz arra, hogyha játszol egy pár percet, hogy mindenhol izomlázad lesz. Mert az más mozgás, hát az biztos. De és akkor mennyi szabadság van ilyenkor? Mennyit kapsz? Hát ez egyéntől függ. Én most biztosan szeretnék egy 3 hetet pihenni. Én azt gondoltam, hogy ki fogsz mondani egy akkora számot, hogy Jézus várja, 3 hét, hát kérem szépen, hát 3 hét az nem szabadság. Hát most ugye egy 3 hét, aztán majd még most meglátjuk, hogy lesz. Ugye elmennék valószínű majd pihenni a nyáron is, és egy kicsit tényleg kikapcsolni, és átgondolni, hogy akkor mit, hogy lesznek a dolgok. Tél vagy a nyár? Meleg vagy a hideg? Hát, mint sportoló ránk sokszor azt szokták mondani, hogy mivel te műkorcsoláshoz értel, jól bírod a hideget elviekben, de hát sajnos ez nem így van. Tehát nálunk úgy van, hogy 5 pulóverbe kezdjük az edzést, igen, aztán szépen lassan jönnek le a rétegek, úgyhogy hát inkább most így a meleg, ami úgy vonz. Azt mondod, hogy aktív pihenés, és majd egyszer elkezded a felkészülést, a stáb megmarad? Úgy néz ki? Ugyanazok a segítők maradnak? Jó, hát ugye most ebben a szezonban Svájcban készültem kint. Ugye most a tanulmányaimat még be kéne fejezni, le kéne érettségiznem, úgyhogy ideálisabb lenne itthon lenni és itthon tanulni. Aztán majd még meglátjuk még az edzőnőmmel, még mindig, és ugye a szövetsége még ezt át kell tárgyalni. Ezt át kell beszélni, hogy ez, hogy nem ez hogy lesz. Nem akarok bele vájkálni. Ó, hát még ez nagyon-nagyon alapszinten messze van. Igen, meg tényleg azért alapvetően tényleg az itthon lét az, ami inkább vonz engem most, hogy így vége lett így az olimpiának, úgyhogy de majd meglátjuk. Persze, értem, hogy miről van szó, mert szóval az tényleg egy fantasztikus dolog, amit hiszen a műkorcsolyázó is egyéni sportoló, te nagyon egyedül vagy a jégen helyette, senki nem csinálja meg azt a gyakorlatot, senki nem ugrik, senki, szóval senki, te oda kicsúszol,
és ott egyedül vagy. Lehet ott a 20 000 néző, ott neked meg kell csinálni. Ahhoz viszont, hogy meg tud csinálni, ahhoz rengeteget kell dolgozni, ahhoz, hogy rengeteget dolgozzál, ahhoz ki kell menni külföldre, ki kellett menni külföldre egyedül. Szóval egy ilyen, most udvarolni fogok, egy ilyen szép kislány egyedül, nem féltél úgy, hogy szóval azért mégiscsak egyedül vagy a nagyvilágban. Hát azért igen, elég hirtelen lettem így igazából ebből a biztonságból és a megszokott környezetből kivéve. Ugye én még itthon is úgy volt, hogy engem általában a szüleim mindenhova tudtak hozni, vinni, tehát nem is mondhatom azt, hogy olyan sokat használtam BKV-t vagy tömegközlekedést. Az a helyzet, hogy ugye kint meg kellett tanulnom, ugye, hát ugye egyedül magadra gondot viselni, tényleg, hogyha valamit otthon hagytál, akkor nem tudtál hazatelefonálni, hogy akkor hozzák utána az embernek, úgyhogy ezek voltak azok a kicsi dolgok, amikre jobban oda kellett figyelni, és tényleg az ember magára főzött, egyedül vásárolt magának, akkor rájött arra, hogy milyen az, amikor fél óra, egy órával később érsz haza, mert még be kellett vásárolni, és akkor csak a későbbi buszt éri el az ember. Tehát, hirtelen a kislányból, bocsánat, nagy lány lett. Hát igen, ugye ez igen, így van, úgyhogy intézte az ember a saját dolgait, vett bérletet, akkor tehát teljesen egy más élet indult el ott igazából. Milyen nyelven kommunikáltak? Angolul? Angolul az edzőnőmmel, igen. Hát próbálkoztam én még a némettel, ugye én németet is tanultam, majd tanultam az iskolába, úgyhogy az is alakult. Ez fontos dolog ma már, igen. Na, a lényeg az, hogy visszajöttél Magyarországra, próbálsz itthon nyugodtabb körülmények között pihenni és felkészülni. Ugorjunk egy picit, tényleg csak egy nagyon picit, mi vár rád idén? Ha már túl leszel mindenen, akár az életben, az iskolán, a nyaraláson, mi vár rád idén? Van valami nagy kihívás? Hát ugye be kell fejezni az iskolát, ugye most egy kicsit még a pihenés az, ami most még a fejemben van. Igen, vár rád valami? Igazából jövőben verseny már igazából vége a szezonnak, idén. Tehát nincs több verseny. Úgyhogy nálunk a szezon igazából így szeptembertől tart, így március végéig, áprilisig. Úgyhogy ilyenkor már nekünk általában a világbajnoksággal beszokott fejeződni a szezon, úgyhogy utána ugye jön a pihenés, és utána majd megint elindul majd a nyári felkészülés a következő szezonra, az új programoknak a betanulása, a koreografálása, az új zenékre. Világverseny akkor 2018-ban nincs több. Európa-bajnokság sem, nincs, tehát a világbajnokság megvolt. Így van, az majd 2019. januárjában. Akkor ez egy nagyon kemény időszak lesz. Így van. Ugye, úgy belegondolok, hogy úgy tréningezni, úgy készülni, hogy effektíve túl nagy megmérettetés nincsen, de azért a fejbe benne van az, hogy újat kell hozni, mert mindig újat kell hozni, ahhoz valami sokat kell tréningezni. Kemény időszak előtt állsz. Azt mondhatja az ember tényleg, hogy ugye jövőre ugye nincs olimpia, úgyhogy az abból a szempontból az könnyebbség, hogy ugye a nagyobb világverseny igazából csak az Európa és a világbajnokság lesz, de ezek mellett még lesznek ugye előtte kisebb versenyek, ugye az országos bajnokság, ahol ugyanúgy az ember szeretne jól versenyezni, és hát reméljük, hogy kapunk más versenyre is meghívásokat, ahol majd meg lehet mutatni az új programokat. Én kívánom neked, hogy ez mindez teljesüljön, hogy a kisversenyről nagyversenyről kisversenyre, nagy edzésről még nagyobb edzésre. Az egyetlen kérdés szorult belém, de gyorsan ki is mondom, erről a nyári szabadság, nyaralás, meg egyebek. Hány kilót szoktál hízni? Hát ilyenkor igazából az ember már nem szokta figyelni. Ilyenkor ugye a szezon közben jön, hogy nálunk olyan sportolók vagyunk azért, akiknél tényleg számít az, hogy az bizony, ember hogy néz ki és hogy tényleg mennyi kilogramot kell megemelnie, és folyamatosan ugye az embernek figyelnie kell arra, hogy mit teszik, és tényleg hogy mennyit nyom az ember, úgyhogy de ilyenkor a nyári időszak az, amikor a mérleget azt becsúsztatjuk szépen a szekrény alá, és már nem figyel rá az ember, de alapvetően tényleg azért a nyár folyamán is nem szabad elszállni, ennyi a lényeg igazából, de azért ki lehet egy kicsit engedni. Lehet enni igazából a Balatonparton egy lángost, úgyhogy most még az váránk. Hát kívánom neked, hogy jól érezd magad, és kívánom, hogy nagyon sokat dolgozzál. Magunknak pedig azt, hogy ne változtassa ACDC-n, vagy hozzá valami újabb rockert, rockit, tapsoljunk neked, szerez nekünk nagyon sok örömet, és vigyázz magadra. Köszönöm, hogy itt voltál. Én is köszönöm.